Kellemes napot kívánok mindenkinek, ez itt a Pénteki Stratégiák, ahol a legjobb és legérdekesebb valós idejű és körökre osztott stratégiai játékokat láthatjátok. Jelen esetben a Kaiserpunkot, amely ugyan háborús környezetben játszódik, ám legalább annyira hasonlít az Anno sorozat játékaihoz, hiszen meg annyi épület és nyersanyag van benne, valamint folyamatosan kell figyelnünk a lakosság igényeire is. A sorozat első részében felépítettük a gazdaságunkat, a másodikban leraktuk a katonaság alapjait, most pedig ideje hódítani. Gyerünk, szerezzük meg minél több területet, illetve próbáljuk meg útját állni az egyre agresszívabban terjeszkedő szomszédunknak. Nos, amikor azt mondtam, hogy az előző részben sikeresen leraktuk a katonaság alapjait, akkor nem mondtam teljesen igazat, mert még egy pár épület, jó pár épület hiányzik ahhoz, hogy teljes legyen a katonaságunk, úgyhogy most ezt fogjuk először is elkövetni, tehát ami eddig történt, hogy nagy nehezen sikerült megszerezni egy ilyen területet, de ez a lilaság, ez egyre agresszívabban terjeszkedik, ők a Buriati törzs, akik már itt is jelen vannak, csak őket még azért nem látjuk most, mert hogy nem vagyunk vele szomszédosak, viszont hogyha sikerülne elfoglalni a Kárpátokat, vagy Közép-Európát, akkor már látnánk, hogy itt is terjeszkednek, mint ahogyan most lehet is látni, hogy éppen sikeresen elfoglalták Kelet-Európát, ami valahol itt található. Ami azt jelenti, hogy nekünk valahol itt útjukat kéne állnunk, és legalább a nyugati részbe kéne húznunk, mert hogy én nem gondoltam bele abba, hogy ez a játék olyan, mint a Stellaris, tehát aki kapja marja a területeket, ezért meg kell próbálni minél gyorsabban katonasságot építeni, és egy-két dolog rögtön hiányzik is ebből, de ezt mindjárt meg fogjuk oldani. Tehát egyelőre az infantry tankokat azokat ki fogom lőni, mert hogy itt van a field gun, vagyis a tábori ágyú, ezt leginkább így lehetne fordítani, de ne is a tábori ágyúval kezdjünk, hanem kezdjünk milíciákkal, és akkor utána jöhetnek majd a tábori ágyúk. Ami azt fogja jelenteni, hogy a milíciához mi az, ami kell nekem. Tehát a milíciához kell nekem étel, lőszer, valamint az 50 darab ember mellett 50 darab kézi fegyver is. Ahhoz, hogy kézi fegyverünk legyen, ahhoz pedig, már rögtön le is rakja az épületet, gyár fog kelleni, úgyhogy ezt rögtön le is rakjuk. Ez még csak egy dolog, ez így megvan, csak ugye nincsen a közelében dipó, ezt már tudjuk, mert mutattam, építünk egy dipót. Elég nagyok egyébként ezek a dipók, úgyhogy célszerű ezt is okosan megtervezni. Most még azt jelzi, hogy nem működik, de ezzel nem kell foglalkozni, mert pillanatok alatt be fogják szállítani a szükséges nyersanyagot. Itt tudjuk átállítani, erről is volt már szó előző alkalommal, átállítjuk kézi fegyverre, mind a lumberből, vagyis a fának a feldolgozott változatából, mind pedig az acélból már van, úgyhogy akkor ezt tudják gyártani. Ez teljesen jó nekünk, és nézzük meg, hogy mi az, ami még kell majd a tábori ágyúkhoz. A tábori ágyakhoz már ez az artillery shells fog kelleni, ami igazából egy ilyen tüzérségi kellék. Most teljesen mindegy, hogy hogyan nevezzük magyarul. Az a lényeg, hogy ezt a lőszergyárat, vagy muníciógyárat kell lerakni. Rögtön jelentkezett is a probléma, hogy a manufaktúrerekből, vagyis a kézművesekből, a manufaktúrákban dolgozókból kevesen vannak, úgyhogy akkor ezt orvosoljuk is. 50 hiányzik, egy ilyen, az 30-at fog kitenni, és ha megfordítom, akkor 60-nal már jók is leszünk. Közben nézném nekik az igényeiket is, mert ez sem mindegy. Ők például 80%-os morálon vannak, de a későbbiekben
ez csökkenhet, mert hogy sem egészségügyi szolgáltatás, sem oktatási szolgáltatást nem kapnak, és ez a morált befolyásolja. Az adózást azt nem. Az adózást azt ugyanúgy, ahogyan az annó 1800-ban, meg gondolom majd az annó 117-ben is a luxuscikkek. Viszont mindenképpen akkor építsünk nekik egyrésztről iskolát, másrésztről pedig klinikát. Kórházat is lehet majd a későbbiekben, de nekünk most egyelőre elég az iskola, illetve a klinika, és egyelőre, mivel még nem értük el a 4. civic szintet, ezért csak általános iskolát fogunk tudni építeni. Ide a rendőrség mellé, nem közvetlenül, de így, hogy minél több helyen jelenjen meg ez a zöld vonal, mert minél több helyen jelenik meg, ez a zöld vonal annál több helyre van bekötve, és akkor tudunk már egy alállomást is építeni, meg kell is. Most már azt hiszem, hogy a nagy alállomást fogom választani. Ezeknek az épületeknek az építésével közelebb tudunk jutni egy újabb development szinthez. Itt például ezzel azt hiszem, hogy pont a civic szintet növeltük. És akkor fogunk tudni majd középiskolát építeni, ha a 4. szintet elérjük. Legjobban persze a transportból állunk, és azért állunk legjobban a transportból, mert minden egyes út építése is boostolja ezeket a pontokat, hát lehet látni, hogy messze vezetünk ebben a tekintetben. Lehet, hogy jobb lenne, hogyha az utak azok nem adnának pontokat, de most már ezt így csinálták meg. A rendszer az így is jól működik, csak egy idő, amíg az ember rájön, tehát nekem is eltartott egy ideig, amíg rájöttem, hogy hogyan is működik ez a rendszer, és klinikát sem tudunk még, mert 3. szintet kéne elérni, de azt mindjárt el tudjuk érni, mert hogy vannak breakthrough pontjaink, amit föl lehet használni. 1, 2, 3. És 4 breakthrough pontból 3 darabot sikeresen felhasználtunk, úgyhogy most már akkor lehet klinikát is építeni. Ez sem rossz dolog egyébként, hogy a fejlődés az automatikus, és nem nekem kell mindig kiválasztani, hogy mit szeretnék fejleszteni. Így akkor ez megvan, még kellene pár ilyen manufacturer, aki itt tud dolgozni, de persze pont nem fér el, mert most már nagyobb házakat is lehet nekik csinálni, de ez mondjuk itt nagyon is jó lesz. Még be tudok építeni nekik pár parkot, és akkor még jól is fogják magukat érezni. Mondjuk egy ilyen kis kerítés, jó kis fakerítés, és egy ilyen kis sövényke. És így már is meg lesz a boldogság. Közben lehet fölfejleszteni a Town Center-t. Nézzük, mi közül tudunk választani. 6 szintje van a Town Centernek, most a 2. szinten vagyunk. Ez mutatja azt, hogy milyen irányba tolódik el a politikánk. Nem mondja a játék, de gyanítható, hogy a kék az inkább békésebb, a piros pedig az inkább agresszívebb. Most ilyen közepesen agresszív kismalac hangulatában vagyunk, annál egy picikét agresszívebbek vagyunk. 3 dolog közül lehet választani, az egyik a reformok, ebben az esetben több development pointot fogunk kapni, de az egységeket kevésbé fogja támogatni a játék, tehát nagyobb figyelmet kell arra fordítani, hogy az utánpótlást megvalósítsuk. A másik a commerce, ebben az esetben is több development pointot kapunk, de cserébe a flották lassabban lesznek újra harcképesek, a harmadik pedig a disziplína, és itt is a development point figyelbe, úgy tűnik, hogy mind a 3-nál, de így meg az egységek lesznek lassabban újra harcképesek. Válasszuk a kereskedelmet, szerintem a flottánk még nincsen, és egyelőre szárazföldi terjeszkedésben gondolkodok, és akkor aktiváljuk ezt a policy-t. Szintet léptünk
építünk, és igen, most már Central Haven-nek a városházája fejlettebb, ebből is látszik, a pénzünk pedig nem is áll annyira nagyon rosszul. Nézzük, hogyan halad a muníciónak a termelése. Már lehet látni, hogy elkezdték csinálni a katonákat, kicsit lassabban, mint az ember szeretné, de azért biztosan menetelünk e felé, és úgy látom, hogy egyébként már a muníciót is csináljuk, tehát akkor már a tábori ágyuk is meg lesznek. Menjünk ki a világ térképre, és nézzük meg, hogy mi van itt. Hát minden csak nem jó dolog. Az egyetlen egy dolog, ami jó, hogy vele legalább semleges viszonyban vagyunk, de előbb-utóbb össze fogjuk akasztani a bajszot a Buriati törzsel, és az a probléma, hogy igen sok területük van, és nagyon erősek. Itt van egy Kárpátia nevezetű terület, ezt lehet, hogy egyébként rögtön be is tudom húzni, mert hogy innét lerobbantották a védvonalat, viszont akkor ez azt jelenti, hogy nekem ide be kell építeni némi védvonalat. Egyrésztről választok a régiós fejlesztések közül, amit ajánlott a játék, és ami szerintem is nagyon jó, ez a propaganda iroda, ez azért lesz jó, mert meg fogja növelni a migránsoknak a régió iránt való érdeklődését, könnyebben fogják elfogadni, hogy mi vagyunk az új ura a területnek, ez az egyik dolog. A másik pedig majd meg kell nézni, hogy milyen alapbónuszokat kapunk. Itt például, mivel ez egy rural, vagyis eléggé vad terület, itt 25%-kal nagyobb lesz a gyalogosoknak a támadás, és 20%-kal jobban tudnak védekezni. És akkor most megyünk vissza a bázisra, mert hogy tűz ütött ki. Nem annyira nagyon vészes, viszont biztos, hogy kéne nekünk még egy tűzoltó állomás. Akkor azt lerakjuk, így most eső után köpönyeg. De le tudjuk rakni, csak olyan helyre kéne, hogy kapjon áramot. Illetve természetesen az utat is meg kell építeni. És itt mondja is, hogy mi kell még. Úgy tűnik, hogy ez a substation, ez még így is túl távol van, annak ellenére, hogy kijelzi, hogy ott van, nem baj, akkor ide beépítünk egyet, hát nem lesz szép, viszont a tűzoltóállomás mellé talán elfér. Menjünk akkor ide vissza, és nézzük, hogy mit lehet itt még csinálni. Tehát az első dolog, amit már mutattam, ez a régiós fejlesztés. Ez egy fontos dolog, mert a régiónak a stabilitását lehet növelni egy ilyen propaganda irodával, illetve későbbiekben, hogyha meg lesz hozzá szükséges nyersanyag, akkor akár majd légibázist is lehet ide építeni. Jó is lenne. Most szerintem azért kiválasztom ezt a Factory Complexet egyszer, hogy az is épüljön ide. Itt láthatóak az egyéb tulajdonságai a régiónak. Van egy fenntartási költsége, itt látszik, hogy milyen migránsokat kapunk tőlük. Ezek hozzáadódnak a West-balkáni részhez, ahol a városunkat ténylegesen fejlesztjük. Ide nem tudunk bemenni, várost fejleszteni, ez csak a fő városunkban létezik, tehát a Balkánnál, nem is a West-Balkánnál, a Balkánnál. És akkor itt látszik, hogy milyen nyersanyagokat kapunk, tehát kapunk zöldséget, szenet, kemikáliákat, illetve még 10 darab ilyen agriculture pontot is, amit majd a fejlesztésekre, illetve a fejlesztési szintekre lehet felhasználni. Ami viszont nagyon fontos, hogyha innét támadni próbálnának, hogy legalább valamilyen alapvető védelmet építsünk ki, tehát ezeket
a rövid távú és a hosszabb távú védelmet is kiépítjük, és akkor ilyen bunkerek lesznek, amit már nem annyira könnyű kilőni. Ide például most azért nem mennék tovább, mert hogy az látszik, hogy itt van egy ilyen bunker, tehát ehhez nekem még emberre lesz szükségem. Ezt most itt meg tudjuk nyomni, deploy, és akkor ide azon emberkék, egyébként vissza is jöhetsz, azzal sincsen semmi baj, szóval azon emberkék és fegyverek, amik már készen vannak, azok automatikusan ki fognak menni a régiós térképre. Ezt jelenti a deploy funkció. Oké. Nézzük akkor, hogy addig is mit tudunk fejleszteni. Például itt van nekünk olyan problémánk, hogy nincsen elég limestone, vagyis amiből a cement készül. Igen, itt a limestone quarry. Itt mutatja is a térkép, hogy meddig kell elmennünk, egészen idáig, de legalább dipót nem kell újra építeni. Közben Etiópiát is elfoglalták, a Buryatik, és ide nekem csak Power Stationre van szükségem. Gyanítom egyébként, hogy ezeket nem harcok árán szerzik meg, hanem hogy üresek a területek, mint például nekem itt a Kárpátia is üres volt. Na próbáljuk meg ezt az Appenineket elfoglalni. Lehet, hogy elsőre nem fog menni, de akkor majd megy másodjára. Mert hogy azért túlerőben vagyok, és ha nem verik szét a seregemet, de most elsőre ment. Ó, hát ez nagyon jó. Ez nagyon csodálatos, akkor már lehet is ide jönni, és akkor innentől kezdve ez is az enyém. Ezzel már szőlőt, cinket, acélt, illetve civic pontokat is fogok kapni. Fogjuk, beerősítjük. Ide is jöhet egy ilyen propaganda központ. Ez az, ami már majd nehezebb lesz, ráadásul azért, mert 3 darab ilyen garrison van, itt meg 2 darab, de legalább már elkezdtünk terjeszkedni, és ez is több, mint a semmi már. A többihez pedig majd arra lenne szükség, hogy hajót építsünk. Az majd még egy következő kör lesz. És itt is ezt meg lehet próbálni bevédeni. Az fontos, hogy ne csak erre kattintsatok rá, mert így nem fog épülni semmi, hanem erre is. Tehát, hogy legalább egy épüljön, különböző dolgokat lehet építeni, és erre is rá kell kattintani, mert különben nem fog működni a dolog. Ezeket egyébként úgy nagyjából a tutorial elmondja, de azért nem mindent. Nézzük ezt a galénát, ami az ezüstnek az alapanyaga lesz. Egy ilyen bányát is létrehoznék, illetve egy ilyen kitermelőt is. Ez a Substation a játékban egy mumus. Még kellett egyet építeni. Pillanatra be is mentünk a mínuszba. Ja persze azért, mert most meg munkás gyerek nincsen elég. Mindjárt megoldjuk ezt is. Itt van a munkásház. Minden épületből 2 különböző méretű van. A kertesházszerűség, illetve a nagyobb méret. Még egyébként mindig nem elég. Jöhet még majd egy, közben pedig érdemes arra figyelni, hogy mindenük megvan-e. Nyilván minél több területet hódítunk meg, annál egyszerűbben lehet az igényeket teljesíteni, és annál kevesebbet kell nekünk magunknak megtermelni, ami tök jó dolog, szerintem, mert akkor ez azt jelenti, hogy nem teljesen vagyunk kiszolgáltatva akár a kereskedelemnek, akár pedig a saját magunk termelésének, mint mondjuk az annóban.
Ez a játék sokban hasonlít az Annóra, ezt szerintem már észrevettétek. Itt most megjavítjuk, amit a tűz megrongált, és akkor azt kéne megpróbálni, hogy két irányba tudunk terjeszkedni. Vagy erre elmegyünk, erre Közép-Európába, vagy megpróbálunk ebbe az irányba. Az a kérdés, hogy innét tudok-e tovább menni, de úgy látom, hogy nem. Ez csak abban az esetben lehetséges, hogyha hajót építek. Akkor egyelőre próbáljuk meg ezt, de nem biztos, hogy meg kéne próbálni. Nem, még ne próbáljuk meg. Most erejünk teljében vagyunk, de ez nem azt jelenti, hogy most nagyon ki kéne merészkedni, hanem inkább kéne infantry tankokat csinálni, illetve jó lenne majd, hogyha fejlettebb hadsereget is tudnánk, hogyha most megint megnyomjuk a deployt, akkor akik készen vannak, azok hozzáadódnak azokhoz, akik már kint vannak a világtérképen. Ez szerintem egy nagyon jól működő rendszer, de nem azt mondom, hogy rögtön sikerült erre is rájönnöm. Ez is egy idő volt. Jó, itt van az artillery shells, és akkor ami még kell nekem ahhoz, hogy ténylegesen tankokat is tudjunk csinálni, az a dízel. A dízelt itt megkeressük, és ez nem a német dízelt jelenti, ami a sör meg a kóla keveréke. Én egyébként kóstoltam, nem rossz, de hát van, aki nyilván hidegrázást kapna ettől, hogy a sörbe beleöntse a kólát. Szóval ehhez olaj fog kelleni, méghozzá nyers olaj. A nyers olaj pedig több helyen megtalálható, szerencsére, a pályán. Közben Katangát is sikerült elfoglalni, not nice, not nice. Itt a nyersolaj, és itt jelzi, hogy merre tudunk menni. Hát ez is elég távol van, de ez a második, ehhez meg hidat kell építeni, az a macerásabb. Akkor maradunk tisztelettel ennél. Összekötjük, hosszú utat is ilyen nagyon egyszerűen meg lehet építeni, és már csak dipó kell hozzá, illetve víztorony is. Na, csapassuk akkor a víztornyot. Most már akkor tudunk nyersolajat csinálni. Oké. Ez elvileg a miénk, ugye? Igen, miénk, mert zöld. Tehát ide szabadon tudunk menni. Szépen itt föl is építettem egy elég ütőképes védelmet. Jó. Most nem ide kellett volna jönni, de ez mindegy igazából. Még 1 nap és 8 óra, mire ők sikeresen kijönnek a világtérképre. És itt lehet választani, hogy ez a dandár, ezt így mondják, azt hiszem szaknyelven, hogy milyen képességgel rendelkezzenek. Itt például azt lehetne, hogy feleződik a bekapott támadás, ez pedig, amit választottunk, a mérnök dandár, a mérnök tulajdonság, ami azt fogja jelenteni, hogy gyorsabban, kétszeres sebességgel lehet az egyes régiókat fejleszteni. Oké, az most amúgy is ránk fér. Egyébként ezek nem annyira védettek, tehát ha akarnám, akár be is támadhatnám, de egyelőre még nem akasztanám össze a bajszot vele, mert hát eléggé erős. Nézzünk itt is egy régiós fejlesztést, egy ilyen tax office, ez jó lenne, csak ehhez meg beton kell. Oké, akkor termeljünk betont is. Nem ABC sorrendben vannak ezek a termékek, bár ezt meg lehet csinálni így is, hogy itt van, csak itt nem tudok rákattintani maximum, csak a képét fogom látni. A rengeteg termék között konkrét. Itt van. Tehát ehhez kelleni fog cement, illetve gravel,
Gravel-t azt már termelünk, ez látszik, illetve cementet is termelünk, akkor már csak ez a concrete mixer kell, hogy lerakjam. Hello, elvesztem. Most már megvan. Mondjuk úgy ide. Rögtön problematikus, hogy negatív az áram, illetve a munkaerő is. Ezt meg fogjuk tudni oldani. Még egyelőre maradjunk szerintem a nagy szélerőműnél, de ebből is 2 kell, úgy rögtön. Illetve, hát akár már lehetne egyébként szénerőművet is építeni, de most egyébként az a bajunk, hogy a 2-es társadalmi rétegből nincsenek elegen. Átmegyünk ide a lakókörnyezetbe. Pont úgy sikerült megcsinálnom, hogy nem fér el. Nem baj. Ezt itt ki tudom bontani. Na. És akkor most jöhet a high rise. Egy, meg akár még egy is jöhetne, csak most nincsen hozzá elegendő alapanyag, nem baj, akkor csinálunk kisebbeket manufaktúrereknek. És ahhoz viszont meg már lesz elegendő alapanyag. Egy solid profitot tudunk realizálni. Ó, ja, hát ezt benéztem. Ide már technikusok kellenek. Akkor jöjjenek a technikusok. A technikusok már még egy réteggel feljebb vannak, már még egy társadalmi réteggel feljebb vannak, és ilyen szép házaik vannak. Ez már tulajdonképpen a villa stílusú ház. Ide el fognak férni technikusaink. 2 jöhet, így helyből. Érdemes megnézni, hogy mire lesz nekik igényük. Úgy látom, hogy egyébként minden teljesül, de majd meglátjuk. Például ruhából keveset gyártunk, gramofonból is, ezek mind-mind csökkennek, tehát itt ki kell majd terjeszteni a termelést. És őnekik már egyetemre is lesz majd igényük. Viszont így, hogy technikusaink lettek, sokkal többet tudunk termelni. Na menjünk, hódítsunk még. Próbáljuk meg ezt, hogyha még itt a maradék az ki tud jönni, akkor már elegendően sokan leszünk ahhoz, hogy ez sikerüljön, de azért egy puhatolózó támadást az betolok nekik. Most ki fogja jelezni a játék, hogy vesztettem a terület foglalás, de ebben semmi probléma nincsen, mert ő is gyengült. Én most fogom, ezt megnyomom itt, újra töltődünk, és amint vége a cooldownnak, megint támadni fogunk, és majd jönnek úgyis az újak. Hát egyébként persze jobb lenne több ágyúval támadni egy ilyen barikádot, de nem baj, most ez így is meg fog felállni. És akkor legalább Európát próbáljuk már meg behúzni. 12.800 a profitunk, akkor én nem fogok szórakozni. Eljött az ideje annak, hogy építsünk egy ilyen jó, masszív szénerőművet. Csak még ehhez is dipó kell. Olyan gyakran kell elhelyezni ezeket a dipókat. Illetve, amit még lehetne építeni, az a warehouse, vagyis a raktárház. A raktárház az azért lenne jó, mert akkor tudnánk tárolni a
cuccokat, és föl tudnánk halmozni némi többletet. Nézzünk rá, mi az, amiből nincsen, illetve mi az, amiből kéne. Azt látom, hogy ebből az artillery shellsből abból nincsen, abból kéne. Ez azt hiszem, hogy tud csinálni ilyen artillery shells-t is, igen pontosan. És mind a kettőt termelnénk, csak ezt a leadet nem. És lead. Itt van. Akkor az úgy tűnik, hogy ebből a galénából, vagyis az ezüst alapanyagából készül. Több mindent lehetne még csinálni, hogy egy kicsit a kedvüket fokozzuk a lakosoknak, meg már csak azért is, hogy legyen adóbevételünk. Igen, tehát nekik már, a technikusoknak kéne telefon is, illetve öltöny is. Az öltöny, az pedig a ruhagyárban készül, ott készül az alapruha is, de akkor készítsünk öltönyt is. Most már egyre több mindent és egyre fejlettebb termékeket tudunk készíteni. Ide mondjuk teljesen jó lesz. Ez az alapruha, illetve ez a fine garment, viszont most szerintem, mivel 15-tel úgyis csökken az alapruha, ezért akkor csináljatok ti egyelőre még ruhákat a ruha alapanyagból. Ez a ruha alapanyag, amit viszont akkor szintén gyártani kell. Ilyen minden mindennel összefügg. És majd telefont is kéne gyártani, mert a telefon az viszont a technikusoknak fog kelleni. Így most kevés a manufacturerünk, de mindjárt ezt is megoldjuk. Ez most gramofon, nem telefon kell nekem, plastik, illetve réz, de plastikunk sincsen, vagyis műanyag. Olajból és cellulózból készül, mind a kettőből van, de kell műanyag gyár is. Ez teljesen jó lesz. Közben sikeresen kiment a világ térképre a seregünk. Ezt meg úgyis be fogjátok nekik szállítani. Próbáljunk meg akkor most megint hódítani. Ez egy érdekes dolog, hogy mi történt itt, hogy hirtelen lerombolódott a bunker. Lehet, hogy ők is megtámadták, vagy lehet, hogy magától tönkrement, mert nem javították ki. Ez egy jó kérdés. Ide is beerődítek mindenképpen. És majd mehetünk is tovább a Western Europe-ra. Itt már szerintem nem kell annyira foglalkozni az erősítéssel, mert erről az oldalról egyelőre védve vagyunk. Mind-mind látszik, hogy mennyi minden dolog fogyatkozik, tehát hal is kell nekünk, meg husi is, mert mind a kettő fogyatkozik. És tényleg egy ilyen versenyfutás, vagy ki tud több területet elfoglalni, hát sajnos ő egyelőre, ez kétségtelen. Ide tudunk építeni egy halászatot, és amit még akartam mutatni, hogy egyébként ez nyilván csak ilyen dekorációs dolog, de lehet ilyen nagyon jó kis partszakaszokat kialakítani, akár ilyen jó vastagon is meg lehet az egészet húzni, és akkor ez esztétika. Aztán lehet, hogy majd lehet ide lövegeket is építeni, ezt még nem tudom. Na nézzük, mi az, amiből kéne. Kéne nekünk gyümölcsléből, mert az úgy tűnik, hogy minthogyha fogyna. Gyümölcslé. Igen, mert ez a technikusoknak egy alapvető dolguk, ami kell, viszont akkor kell gyümölcs is. Nyilván. Másból nagyon nem tudják csinálni. Egyébként azon meg vagyok lepődve, gyerekek, hogy a narancslé ára az milyen szinten elszállt. Tehát most ott tartunk, hogy a narancslénak mindennél drágább az ára a gyümölcslevekhez képest, és nem tudom, hogy miért. Tehát, hogy honnét jött, valami olyan területről, ahol most háborúznak, vagy mi az, ami történt, de ott tartunk, hogy majdnem 2000 forint egy üveg narancslé, egy liter.
és ez csak gyümölcsöt tud termelni, és ebből lesz akkor a gyümölcslé. Jó. Ez rögtön hiányt eredményezett a munkásosztályban. Ugye be fognak költözni. 14 000 a veszteségünk, az nagyon combos. Mi történt itt, gyerekek? Mindenük megvan, bár az újságok is fogynak már. Újságok, de nem olyan szinten, hogy ezt ne lehessen orvosolni azzal, hogyha kibővítem valamilyen fejlesztéssel az újságost. Where is the newspaper? No. Itt van a paper mill. Applicances. Mert a paperből lesz a newspaper. Valahol ennek világítania kéne, és tudom, hogy van már egy gyár. Nem baj, akkor építünk még egyet. Abból baj nem lehet. Kapnak papírt, és akkor ez is lesz nekik. Még ez a fine garnet, ami hiányzik, illetve ami még nekik hiányzik, ez a halleves. De ez csak a moráljukat fogja növelni. Valószínű, hogy nem ártana, mivel elég sok új területünk lett, valahova egy adószedőt fölhúzni. Akár ezt több helyre is meg lehet tenni. Ide most kiterjeszkedünk, és megpróbáljuk ezt behúzni. Hát, ez azért itt már 2 darab dandárral állunk szemben. Itt kellemesen szét is fogják lőni a fejünket, de azért megmaradtunk. Föl tudom őket gyógyítani. Viszont nekem ez kell. Egész Európát be akarom húzni, beleértve a brit szigeteket is. Neki meg nem fogok hadat üzenni, viszont megnézhetjük azt, hogy hogyan tudunk kereskedni vele. Akár, mivel nekem ebből a galénából nagyon sok van, te akár küldhetnél is nekem mondjuk ruhákat. Ja, hogy ezt tudom neked fölajánlani, és rögtön egy kész tervet adott, tehát adjak neki 100 agyagot, 126 vasat, 500 ezüst alapanyagot, kapok 94 sört, 100 gumit és 615 ruhát. Jó, 615 ruha az tetszik, megbeszéltük. Teljes erőben vagyunk, még 2 várok ide, és akkor megpróbáljuk ezt is behúzni. A pénzünk, ami nagyon szépen ment fölfelé, az viszont most nagyon-nagyon aggasztó. Valamit ki kéne találni, amivel ezt helyre lehet rántani. Megnézem először az igényeket. Itt rögtön látszik, hogy nekik nincsen vízük, ezt meg kell oldani, de ez még az egyszerűbb része. Ez csak egy ennyi. Itt mondja, hogy mit kell csinálni. Állítsuk le azokat az épületeket, amelyek nem létfontosságúak, romboljuk szét a nem szükséges infrastruktúrát. Van nem szükséges infrastruktúránk? Elvileg nincsen. Gyakorlatilag mondjuk lehet azért megnézni, hogy valahol van-e olyan, ami nem szükséges, illetve több luxuscikket adjunk a lakosoknak. Munkások esetében ez megvalósul. A technikusok esetében erre a rádióra szükség lenne, mert akkor többet adóznának, mondjuk azáltal, hogy sört kaptak, így is többet adóznak. Most már azért hasonló erőben vagyunk, legalábbis remélem. Igen, mert ugyan még mindig vesztettünk, de most már egyre jobb a helyzet. Hamarosan be tudjuk húzni ezt a régiót is. 14,9 lassan csökken a veszteségünk. Nézzük meg a technikusokat. Akkor a rádiót azt mindenképpen nekem kell magamnak előállítani. Itt van a telefon, és itt tudnám igen a rádiót is. Az Appliances Factory.
Valamint itt ugye lehet a költségeket csökkenteni, ezt majdnem el is felejtettem, akár azt is, hogy ne legyen annyi a fogyasztás, viszont meg kéne nézni az egyes helyeken, hogy hol lehet a költségeket csökkenteni. Igen, például itt a running cost-t azt le lehet rögtön venni. És persze ez máshol is, szerintem a katonai bázisnak lesz a legnagyobb a fenntartási költsége, de ott nem lehet ilyet változtatni. Itt viszont igen, és a szénerőműnek annak amúgy is nagy a költsége, viszont termelhetsz akár többet is, 11,9, jó, ez már egy picit jobb. Vegyük még lejjebb a költségeket, ugye, ha profitot akarsz, akkor két dolgot tehetsz, vagy a bevételeket növeled meg, vagy a költségeket csökkented. Es a morálunk, a technikusoknak a legalacsonyabb. Szerintem azért, mert ők kapják a legkevesebb luxus cikket. Most már itt mi vagyunk többségben. És igen. Sikerült Nyugat-Európát is elfoglalni. Ezt átvesszük, és akkor most majd az adószedőnek kéne jönni a propaganda mellett. Az újabb terület persze megint megnövelte a költségünket. Ez már csak ilyen, ez a pop szakma. De van bőven még, amit lehet csökkenteni. És mivel ezek mind-mind plywoodba kerültek, ezért most elfogyott a plywood. Közben kis barátunk Afrikába terjeszkedik. Viszont már csak 3,9-es a veszteségünk, úgyhogy most akkor puha fát kéne termelni. Pontosan azért egyébként, mert ezeket a költségcsökkentő fejlesztéseket ám itt is meg lehet csinálni, és meg is kell, szépen fokozatosan, valahogyan kidugjuk a fejünket a veszteségből. Sikeresen lebonyolítottuk a Burjati törzsel a kereskedelmet, illetve amiben megegyeztünk, úgyhogy ezért most jobban kedvelnek minket. Még ezt az Ibériát is el lehet foglalni, csak ugye ezzel az a baj, hogy ahányszor én elfoglalok egy újabb területet, annyiszor nagyobbak lesznek a költségeim. Tehát ez inkább növeli a költségeket, mint sem csökkenteni. Igaz, hogy itt is például azért kaptam egy-két jó cuccot. De úgy tűnik, hogy akkor ezzel a típusú terjeszkedéssel vigyázni kell, mert akár csúnyán is elsülhet. Megint ezt kínálja. Nekem most kis barátom puhafa kéne. Azért, hogy tudjam a fejlesztéseimet finanszírozni. Neked mennyi van összesen? Hogyha így megnyomjuk, akkor akár nagyon sokat is lehet ebből szerezni. Adok cserébe rezet, jó? Nem adok többet, csak amennyi nekem jól esik. Mindjárt megérkezik, és akkor tudjuk tovább a költségcsökkentést tolni. És közben akkor megnézném, hogy a technikusoknak mi kéne még. Igen, öltöny, illetve rádió. Ezt nem tudom egyébként, hogy ez a csók ez miből tudja finanszírozni, hogy nem megy tönkre, illetve még a népességet is lehet növelni nyugodtan. Már egyébként a legmagasabb társadalmi réteg, a specialisták is elérhetőek lennének, de nyilván nekik annyira extra igényeik vannak, hogy azt inkább hagyjuk egyelőre. Ó, na ez a két technikus ház, ez most segített, mert most már csak összesen 408 a veszteségünk. Mi gyulladt ki?
Ezt nem is értem, hogy a munkásoknak miért volt itt házuk. Ezt viszont helyre tudjátok állítani, és akkor lesz üvegünk is. Viszont most már kidugtuk a fejünket egy pillanatra a veszteségből, és lehet, hogyha még kapnak 2 darab technikus házat, illetve ide építek egy tűzoltó állomást, akkor meg is leszünk. Tűzoltóállomás egyszer, hogy biztonságban érezzék magukat, és 2 darab technikus ház. Egy megérkezett a megrendelt puhafa, ő meg megkapta a rézércét, és újra pozitívban vagyunk. Idáig tudtunk akkor ma eljutni. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek ezt a videót. Ez volt a pénteki stratégiák, hogyha tetszett ez a videó, akkor egy kommenttel, lájkkal, illetve feliratkozással ezt jelezzétek. Mindenkinek kellemes hétvégét kívánok. Sziasztok!